Mikroműanyag mintázó hálót engedtünk bele a vízbe, amivel itt menet közben, ahogy evezünk a bodrogon, gyűjtjük a vízben lévő különböző elemeket. Ennek az egyik része az a mikroműanyag. És aztán a mintákat majd utólag fogjuk elemezni laboratóriumban, és meghatározzuk, hogy az alatt az útvonal alatt, amit itt megtettünk, ebből nagyjából meg tudjuk becsülni, hogy mennyi víz ment át a hálón, mert tudjuk, hogy mettől meddig mentünk, és körülbelül milyen sebességgel. Tudjuk azt, hogy mekkora a hálónak a nyílás mérete. Meg tudjuk mondani, hogy ez alatt az idő alatt mennyi mikroműanyag ment bele a hálóba, a mintavevőbe. Laboratóriumi elemzésekkel pedig meghatározzuk ennek az anyagi összetételét. Lesz elképzelésünk arról, hogy honnan jött ez a mikroműanyag, esetleg a PET palackokból, vagy más nagyobb makroműanyagokból aprózódással keletkezett, esetleg máshonnan jött, már eleve pici mérettel. És a mennyiségre is tudunk ez alapján becslést tenni, hidrológiai állapothoz próbáljuk kötni, hogyha több ilyen mérést csinálunk eltérő vízjárási állapotoknál, akkor van arról elképzelésünk, hogy mennyire függ a műanyag terhelés a folyónak a vízhozamától. Hát ebből próbálunk meg aztán következtetéseket levonni, hogy honnan jöhet ez az anyag és mekkora a mennyisége. Ugye problémát okoz az, hogy ezek a pici műanyag darabok, ezek sokszor alig láthatók. Mikroműanyagnak az 5 mm-nél kisebb szemcséket, műanyag szemcséket hívjuk. Ezért kell ilyenfajta mintavételt bevetni, illetve utólagos laboratórium elemzést, mert hogy a szemmel nem látható elemeket is akár mikroszkóp alatt tudjuk vizsgálni, illetve különböző korszerű eljárásokkal, mondom, az anyagi összetételt is meg tudjuk határozni. De annyi minden kérdés van, hogy hol kell a mintát venni a vízfelszín közelében, a mederfenéknél, esetleg a vízoszlop közelében, partoknál vagy a sodorvonalban nagyon sok opció szóba jöhet, úgyhogy ezen még dolgozunk, hogy megértsük, hogy lesz reprezentatív a minta. Egyébként itt egy korábbi ilyen hálós mintavételből látszódnak a kivett anyagok. Ezeknek döntő része egy ránézésre is egyébként falevél, meg szerves anyagok, de ott van közötte egyébként nem feltétlenül látható szemmel, de a műanyag szemcsék, ezért van szükség a laboratórium elemzésre, hogy ki tudjuk gyűjteni ezekből az egyébként meglepően nagy mintákból a pici műanyag darabokat. Nagy probléma ugye a mikroműanyagokkal, hogy fel tud dúsulni ez a környezetben, ugyanúgy, ahogy a makroműanyagok, a PET palackok lerakódnak a hullámtérben, a mikroműanyagok is felhalmozódnak, nem csak ott, akár a mederfenéken be tud kerülni az élőlényeknek a szervezetébe, és még nem is tudjuk pontosan, hogy milyen problémákat okoznak, jelenleg kutatják ezt többek között biológusok, hogy milyen negatív hatásokat fejtesz ki az élőlényeknek az életében.